Sziasztok! A mai napon egy kisebb haul videót hoztam el nektek. Tudom, hogy nagyon sokan szeretitek ezt a videótípust, őszintén én is nagyon szeretem ezeket nézni, úgyhogy akkor lássuk is, hogy miket vettem mostanában. Ez körülbelül egy ilyen másfél-két hetes vásárlást ölel fel, tehát ezeket nem egyszerre vettem, de egyébként sem lesz olyan nagyon-nagyon sok minden. Kezdjük akkor a színszéjjel. Nagy az acskó, de nem vettem sok mindent. Általában minden évben szoktam egy ilyet vásárolni, én azt veszem észre, hogy kb. Mindegy, hogy hol veszem, Zara, Calzedonia, Sinsay, egy szezonnál többet nem bír, mert nekem az már nem tetszik, amikor így megvan egy kicsikét kopva, olyan igénytelen hatású, úgyhogy úgy gondoltam, hogy idén kipróbálom, hogy milyen a Sinsay-es, tényleg semmi extrát ne képzeljetek hozzá, egy sima, picit ilyen vastagabb anyagú, elől van egy ilyen kis csík, és teljesen csőszárú, tehát szűkülő szárral rendelkezik. Én az SS méretet választottam belőle, és 3595 forintba került. Meglátjuk, hogy mit bír ez a típus. Általában ezt szeretem kötött pulcsikkal, hosszabb ingekkel, blúzokkal, vagy ilyen inkabátokkal, mint például ami most is rajtam van, ez is egészen leér egyébként a fenekem alá. Szóval ezekkel nagyon szeretem ezt hordani, illetve egy kis bakancsal. Nekem jobban tetszik bakancsal, csizmával, mint sportcipővel, szóval ez az első, ezért mentem, úgyhogy nagyon örültem, hogy volt. Aztán utána jött két dolog, amit egyébként nem terveztem. Az egyik, az egy farmer nadrág, ezt a leárazott részen találtam meg, ahogy látjátok 36-os méretben választottam, és az a különlegessége, hogy itt az elején vannak ilyen kis strasszkövek. Eredetileg 10 000 forint lett volna, aztán leárazták 6895 forintra, majd én 3595 forintért tudtam megvásárolni, úgyhogy úgy gondolom, hogy ennyi pénzért ez nagyon megérte. Egyébként ne egy ilyen csinosabb gatyát képzeljetek el, ennek eléggé bő a szára, tehát inkább kicsit fiúsabb, mondjuk így. Résznél picikét tapad, tehát ott egy picikét feszesebb, de a többi résznél egyébként mindenhol szinte bő. Úgy gondoltam, hogy 3500 forintért, ez tök jó, tök érdekes, mégis egy picit csinosabb, el tudom képzelni egy fehér edzőcipővel, egy fehér kis inggel, vagy blúzzal, vagy egy sima kis pólóval, úgyhogy ezt választottam még. Illetve bevittem a fülkébe még egy ilyen elegánsabb, bés színű nadrágot, tudjátok, ez egy ilyen élére vasalt, tényleg ilyen kosztüm nadrág. Az a különlegessége, hogy a hátsó részénél itt van egy ilyen kis gumi, úgyhogy emiatt egyébként nagyon-nagyon kényelmes, nem bő annyira a szára, de nem is szűk, így a kettő közötti, remélem valamennyire látjátok. Ebből elég volt az XS-es méret, 4595 forintba kerül. Láttam meg a fülkében, hogy ehhez tartozik egy blézer is valahol. Ennek a barátom nem annyira örült, mert ki kellett menni, nyilván megkeresni és újra bevinni, és hát végül úgy döntöttem, hogy megveszem ezt is. Ezek most ugye nagyon gyűrődtek, hiszen most vettem ki a szatyorból, meg azért valljuk be, a Sinsay nem a legjobb minőség, szóval néhány ilyen kis kiálló cérnaszálat le kell vágni, de én azt tapasztaltam, hogy elég jól bírják a ruháik a mosást is, úgyhogy ezt választottam, ezt nagyon el tudom képzelni sportcipővel is, bármivel, és akkor ahogy említettem, megvettem a hozzá passzoló blézert is, ahogy látjátok, teljesen ugyanaz. Ez egy váltöméses és egy picit ilyen vastagabb anyagú blézer, itt nem tudom, hogy mennyire látjátok. A gombjai az annyira nem tetszik nekem, tudjátok, ez a mostanában divatos ilyen teknőc mintázatú gomb, vagy nem is tudom, hogy nevezik. Karcsúsított, ebből is az XS-es méretet vettem meg, egyébként ez sem egy ilyen nagyon feszülős, az oversized és a feszülős között van, nekem pont ezt tetszik benne, úgyhogy nagyon örülök, és ha azt nézitek, hogy 6800 meg 4500, kb. 10-11 000 forintért tudtok a Sinsay-be venni egy teljes ilyen szettet, hogyha ti is esetleg irodába dolgoztok, egyszerűen csak szeretitek ezt a stílust, akkor ezt nagyon-nagyon tudom nektek ajánlani. Akkor jöjjön egy nagyon pici Pepco, tényleg szinte semmit nem vettünk ott. Amiért mentem, az harisnyanadrág. Nem tudom, hogy ismeritek-e a Pepco-nak ezeket az olcsóbb harisnyáit, ezek 470 forintba kerülnek. Én most már egy jó pár éve ezt szoktam venni így az őszi szezonban, amikor még nem kell ilyen nagyon-nagyon vastag. Köszi, Károly! Én jó pár éve ezeket a harisnyákat szoktam venni így az őszi szezonba, amikor még nem kell ilyen nagyon vastag harisnyanadrág, de azért fura lenne, hogyha nem lenne semmi rajtunk. Általában én azt tapasztaltam,
hogy ez a kettes színű bézs harisnya az, ami nekem talán nem túl sötét és nem túl világos. Tudjátok, nagyon nehéz úgymond bőrszínű harisnyanadrágot találni, mert vagy túl világos és úgy nézel ki benne, mint egy hulla, tehát tényleg nagyon-nagyon gáz, vagy pedig túl sötét és úgy néz ki, mintha a lábaid, nem tudom, 20 árnyalattal sötétebbek lennének, mint az arcbőröd. Úgyhogy, ha jól emlékszem, akkor tavaly is talán ez a kettes volt jó nekem. Meglátjuk, illetve vettem 2 feketét még, ezt általában el szokták kapkodni, úgyhogy ha láttok belőle, akkor próbáljátok ki. Én úgy vagyok vele, hogy nem vagyok hajlandó drágább, ilyen sima, egyszerű nejlonharisnyát venni. Régen vettem a Calcedóniába is tök sokat, sajnos nálam egy használat után általában ezek a harisnyák kiukadnak. Nekem kutyám van, tök sokszor rámugrik, amikor hazajövök munkából, tehát egyszerűen én sajnálok még 1000 forintot is kiadni egy ilyen harisnyanadrágra, mert tudom, hogy egy használat után kuka. Szóval, hogyha ti is ilyenek vagytok, vagy kiszakítjátok a körmötökkel, gyűrűtökkel, stb., akkor a Pepco-ban próbáljátok ki ezeket a nagyon olcsó harisnyanadrágokat. Egyetlen egy dolog van még a Pepco-ból, nagyon büszke vagyok magamra, hogy semmi más hülyeséget úgymond nem vettem magamnak. Ezt sem magamnak vettem, hanem a kutyának, méghozzá egy ilyen halloweeni kakizzacsi. Tehát tényleg, hogyha nem tudjátok már, hogy mire költsétek a pénzeteket, akkor vegyetek a kutyátoknak Halloween-es kakizzacsit. Amúgy viccet félretéve mindenképpen kakizzacsiért mentünk be. Szerintem a Pepco-ban van a legjobb áron a kakizzacsi. 3 darab van 450 forintért, és ez a limitált Halloween-i verzió is 450 forint volt. Ahogy látjátok, van benne egy ilyen kis tökös, egy narancssárga, és egy ilyen halványabb sárga árnyalatú. Biztos vagyok benne, hogy nagyon jó szolgálatot fog majd tenni. Nem gondolnám, hogy pumpkin spice latte illatú lesz a kutyának a kakia, hogyha beletesszük. Szóval, hogyha láttok még ilyet, vegyetek, tök vicces, tök járni a Csillagcenterbe, mert ott van egy helyen Pepco, Fresh Nap, ugye itt szoktunk a kutyának venni konzervet, van itt Rossmann, DM, nem? Azt hiszem csak DM, illetve színszé is van, és van egy ilyen bolt, aminek sajnos nem tudom mi a neve, de az a lényege, hogy nagyon különleges édességeket, üdítőket árulnak itt, amit nem lehet nagyon máshol kapni, valamilyen csoki bolt néven fut. És most ott vettem 2 ilyen különlegesebb italt. Én nagyon szeretem az Arizona Tea-t, és amikor megláttam, hogy ilyen óriási nagy fémdobozos kiszerelésű, konkrétan 680 millis kiszerelésű tái vannak, akkor úgy voltam vele, hogy mindenképpen venni kell. Nekem ez egyébként a kedvenc ízem, ez simán ilyen műanyag üvegben már többször is vettem, tényleg nagyon szeretem. A másik az egy különlegesebb, ez is ginzenges zöldtea, viszont ebben barack van, ez pedig ugye a szokásos mézes zöldtea, nagyon szeretem ezeket. Egyébként amin nagyon nevettem, hogy itt látjátok, hogy mennyibe kerülne, 99 cent, és gyakorlatilag 990 forint volt egy darab, de ez tényleg óriási, tehát én ezt nem tudom, napokig iszom kb. Úgyhogy ha szeretitek az ilyen különlegesebb dolgokat, akkor menjetek be, konkrétan ilyen Arizona teából is volt vagy 10 fajta, tehát puncsós, mangós, rengetegféle, alig tudtam választani, én most ezt a 2-t hoztam el. Jó, akkor jöjjön egy pici Tesco. Egyik nap voltunk Tesco-ba bevásárolni, mert jöttek hozzánk a páromnak a szülei vendégségbe, és ugye készítettünk sütit, kaját, stb. És akkor csaptam le 2 igazán Halloween dologra. Ezt mindenképpen szerettem volna megmutatni nektek, mert amikor én vettem, akkor tök sok volt még belőle. Én a újpesti Tesco-ba szoktunk járni, azt hiszem Gács utcánál van. Tudjátok, ott Újpest városkapuhoz közel. Nagyon tetszik. Igaz, hogy nem tökös bögre, de olyan, mint egy bögre, és igaziból, hogyha nem szeretnétek így a szívószálos verzióval használni, akkor simán így is lehet. Biztos, hogy nagyon jól fog benne mutatni a kávé, vagy akár egy tea is. Én 1500 forint körül volt, és tényleg nagyon-nagyon örülök neki. Illetve találtam még egy ilyen tipikusan őszi kis hálóinget is, fekete alapon, és ilyen gyönyörű tökök vannak rajta, és ilyen aranyszegéllyel van az egész körbe rajzolgatva, nagyon-nagyon tetszik. Én az XS-es verziót választottam, és nagyon jó áron volt, 3690 forint, úgyhogy ebben fogok majd aludni. Nagyon tetszik egyébként, tényleg jó az anyaga is, úgyhogy ez egy jó fogás. Egyetlen egy dolog van a Tesco-ból, tudjátok, a Tesco-n belül is van ilyen Six bizús kihelyezés, és ott találtam egy nagyon-nagyon szép kis fülbevalót, ilyen aranyszínű, és az a különlegessége, hogy van benne egy ilyen fehérkő,
egy halványabb zöld és egy ilyen sötétebb zöld verzió, nem tudom, hogy mennyire adja vissza a kamera. 1490 forint volt, már hordtam egyébként, tényleg kis pici, szolid, de mégis mutatós. Nagyon-nagyon tetszik. És akkor a végére már csak pár ilyen kozmetikum maradt. Be kellett ugrani a DM-be, mert nagyon kifogyóba volt az alapozóm. Akik követnek, azok tudják, hogy én napi szinten ezt a Bourjois Healthy Mix alapozót használom. Most egy picit sötétebb színben vettem meg, az 53-as V-be, ami egyébként light beige-re hallgat. Azt vettem észre, hogy az 52-es az olyan nagyon-nagyon világos mostanában, pedig nem járok szolizni, meg semmi ilyesmi, úgyhogy ezt választottam, ez 4000 forint, és továbbra is, hogyha egy jó alapozót kerestek, aminek jó a fedése, de nem 10.000 forintok, hanem csak 4000, tudom, hogy az sem annyira olcsó, akkor én ezt tényleg ajánlom nektek. Szerintem napi szintű használatra, munkahelyre, hogyha valaki olyan helyre dolgozik, hogy igényli, vagy csak szereti magát kifesteni, akkor ez egy jó választás. Vettem egy Essie körömlakkot, nagyon szeretem az Essie lakkokat, ez egy ilyen nagyon szép csillogós, egyébként ez van most a körmömön, nem tudom, hogy mennyire látjátok, vagy mennyire adja vissza. 514-es Birthday Girl színű, nagyon szép kis visszafogott szín, extra csillogós, ezért tetszett meg nekem, úgyhogy ezt választottam még, és vettem egy Catrice-es szájfényt, én ezt ideig még sose láttam. Elméletileg ez is Plump It Up, tehát ajaknövelő mentollal. Tudjátok, hogy én ezt azért szkeptikusan kezelem, és azért vettem meg, mert ilyen nagyon-nagyon szép kis csillogós színe van. Most nem ez van rajta, picit kikentem belőle, itt talán látjátok, és azt láttam, hogy ez az újfajta verzió, ez vagy 4 vagy 5 féle színben volt kapható, volt átlátszó, volt olyan, aminek van egy ilyen kis barnás, nude színe, illetve volt még több típus is, most erre nem emlékszem, esetleg nézzétek meg ti is, hogyha titeket érdekel, ha jól emlékszem, ilyen 1500 forint körül volt. És akkor már csak 2 dolog van. Az egyik az egy ajakápoló, amit nem én vettem, hanem a munkatársamtól kaptam. Nem ismertem idáig ezt a márkát. Az a nevük, hogy Pom Pom, így néz ki a logó, és ők teljesen ilyen naturkozmetikumokat gyártanak, és ez pedig egy Happy Melon névre hallgató ajakápoló. Q10 és E-vitamin található meg. Az illata, brutális, tényleg sárga dinnye illata van nekem, vagy görög dinnye? Nem is tudom, az a lényeg, hogy nagyon jó dinnye illata van. Utána olvastam egy picit, hogy mély viasz van benne. Brutálisan zsíros lesz tőle egyébként az ajkatok, tehát nagyon-nagyon jól hidratál. Utána fogok még nézni ennek a márkának, mert ahogy láttam a weboldalukon, minden mást is árulnak, különféle krémeket, és ugye ami kiváltképpen jó benne, hogy naturkozmetikumokról beszél. Ha érdekelnek titeket az ilyen naturkozmetikumok, akkor keressetek rá erre a Pom Pom márkára, mert teljesen jó. Egyébként nem szponzorálnak, tehát nem tőlük kaptam, hanem az egyik barátnőmtől, ezt csak így ajánlom nektek. Körülbelül másfél hete vásároltam a Shogun-től egy Spicy Lip Gloss-t. Ezt nem mutattam még hol videóba, szerintem csak Insta Storyba. Ugye biztos ismeritek a Shogun-t. Ha nem ismeritek még a Shogun-t, akkor ugye elsősorban a parfümjeiről nagyon ismertek. Erről már készítettem is nektek egy videót, hogyha esetleg nem tudjátok, akkor nézzétek vissza az ezelőtti videómat, ott beszélek a parfümökről, hogy milyen illataik vannak, illetve hogy hogyan tudjátok esetleg ti is megvásárolni őket. Na de most beújítottam, gondoltam, hogy kipróbálok egy szájfényt is tőlük. Így néz ki, nagyon szép kis üvege van, teljesen letisztult, semmi cicoma, egyébként egy színben érhető el ez a Spicy Gloss. Ugye a Spicy ez a nevéből is adódik, hogy egy igazán paprikás, csípős szájfény, aminek az a lényege, hogy megnövelje, megnagyobbítsa egy picikét az ajkaitokat. Itt nyilván ezt mindig kritikával kell kezelni, tehát egyetlen egy ilyen típusú szájfény sem lesz arra képes, hogy úgy nézzen ki az ajkatok, minthogyha egy szájfeltöltés után jöttetek volna ki, tehát azért nyilván a realitás talaján maradva vegyetek meg egy ilyen terméket, viszont most, hogy ezt már 2 hete használom, azt tudom mondani, hogy kb. Az összes ilyen típusú szájfény közül nekem idáig ez a legjobb. Használat után tényleg olyan hatása van, mint hogyha megnagyobbítaná egy picikét az ajkaimat. Majd teszek be róla egy előtte-utána képet nektek, mert készítettem, mert nagyon kíváncsi voltam.
csak azoknak ajánlom, akik tényleg bírják a csípős szájfényeket, mert amikor először felkentem, akkor így nem történt semmi, eltelt 5 perc, majd utána tényleg elkezdett csípni, úgyhogy nagyon brutális volt a hatása. Egyébként nagyon jó sütis illata van, úgyhogy az illata kifejezetten tetszik, nagyon jól terül az ajkakon, nagyon ilyen bársonyos hatású, úgyhogy én nagyon meg vagyok vele elégedve. Hogyha esetleg érdekel titeket is, akkor írjatok rám, és mesélek róla még nektek. Ennyi lett volna ez a mai kis haul videó, hogyha tetszett nektek, akkor mindenképpen lájkoljátok, ha nem vagytok még feliratkozva, akkor iratkozzatok fel az Instagram csatornára is, ide kiírom nektek, Marzsalenka néven találtok meg, illetve hogyha bárkit is érdekel, akkor a mai napon 2 termék kombinációja van az ajkaimon, ez pedig nem más, mint a MAC-nek egy ilyen gyönyörű dizájnnal rendelkező, teljesen ilyen barnás nude rúzsa. Ez pedig nem más, mint a MAC-nek egy ilyen nagyon-nagyon szép csomagolású, teljesen nude színű rúzsa. Ennek nem fogom kimondani a nevét, mert nem tudom, hogy kell kiejteni. Mutatom nektek, talán valamennyire látjátok. Érdekel és nem tudja elolvasni, akkor írja meg és leírom a komment szekcióba. Illetve ennek a tetejére kentem fel az előbb bemutatott Sogán szájfényt. Nem vagyok benne biztos, hogy így a szájfény hatása teljesen tud érvényesülni, de nagyon szép fénye is van, úgyhogy úgy gondoltam, hogy miért ne. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!